matek, a tanáren egy bonyék, aztán megyek tesire, most nem szólal be senki se, aztán jön a töri. Ha csak nem a tanár az orrát töri. Én vagyok a Janni, Ségom nagyobb király. Nem csinálok semmit, suli ezért király. Matek egyes ide, robóintő oda, suli nagyon fassa, büfétes kaja, automata. Bementem a suliba, a díszisapiba, mindenki nézett, ki a fene ő. Mondtam nekik, én vagyok a király. Kivettem az iPodom, megnézem az idő, 17 óra. Kimegyek a kocsihoz, megnézni, hogy ott van, yeah. Miért járunk mi iskolába? Ha itt is én vagyok a királyka, a suliba szar a kaja, de itthon jó a pia, a Krisznél jó a kaja, de a rohadt drága az a para, a születben nincs kockulás, a valóság nem ámítás. Noelnek jó a csöcse, de az a baj, hogy nem nőcske. De Jani azért a király, mert ő volt az oviban a sirály. Egyszer volt egy gyerek, úgy hívták, hogy Bence. Ez volt egy isten király, mindenben az első. Suliban a matek volt a kedvence. Ehhez képest mindig egy is kapott belőle. Infóból se volt jó, ma a suli egy nagy szar volt. 5 perc volt a szünet, ez ki az meg jó.